Na, hát csak elindítottuk. Remélem, hogy jó benne vagyunk a képbe. Remélem. Na szóval. Ilyen videó még megint csak nem volt. Ez megint egy újítás. Ezen a csatornán csak újítások vannak. Ez most ilyen esti, ilyen konyha, vacsora, szendvics készítős videó. Ugye? Egyszerű szendvicset csinálok, néztem Zoli bácsit, aztán gondoltam, addig megcsinálom a szendvicset, meg már régen is volt videó, és hogy legyen valami tartalom, gyártjunk tartalmat. Ez ilyen sima natúr vajkrém, ezzel megkenem, így. És ami a legrosszabb az egészben, hogy van ilyen jó kis, nem is olyan túl olcsó sonka, két napja lett véve. De ezek a 20 forintos zsemlék is megérik a magukét, hogy milyen kis lófasz méretűek, na mindegy. Ez ilyen sonka, hát 2390 kilója, de már most olyan fura szaga van, ilyen már szerintem ez már nem jó, pedig két napos csak. De basszhatom ki a kukába az egészet, mert ez már szerintem megromlott, meg már ilyen nyálkosos is, hogyha megfogom utána. Jó kis kométa szalámi. Ez biztos, hogy jó. Na, ez pedig itt a holnapi sütinknek az alapanyagai. Egy része. Ez rum, az barátkex, ez meg kókuszreszelék. Szerintem tök egyszerű, innentől kezdve kitalálni, mit fogunk csinálni. De lelövöm a poént. Kókusztekercset. La. Na, vágunk ilyen szalámit. Ez meg natújvalkém, ez finom. Közben iszunk egy sört. Holnap főzni kell. Elfogytak a dolgok. Jó, kis pici dréhel, itt meg a mérgem. Ez már borocskából is csipegettünk. Ilyen egy hülye videót, bazd meg már. Közben nem megállítottam a felvételt. Mászkálok itt fel le alá, aztán kell itt magyarázkodnom, hogy mi hogy van. Leteszem a kamerát, aztán folytatom itt a beszédemet. Így. Múltkor úgy abban maradt az a dolog, hogy... Na. Hogy ugye lent az a kozmetikus nő kaptam tőle a cekket, hogy én oda ne álljak. Igen ám, de utána ennek volt még ne továbbja, mert elkezdtünk veszekedni, meg minden. Felhúztam a tábláját, mit oda tett a kocsi mellé, mert ne tegye oda, bazd meg. Erre kaptam a feljelentést. Nem meglepő, nekem is eldurrant az agyam. Főleg úgy, hogy ügyeletes állapotban voltam. Ugye a munkahelyen van ez a ügyelet, ami kb. Két havonta jön elő. Na mindegy, és akkor pont akkor volt ez az egész veszekedés, amikor én ügyeletes voltam. Eldurrant az agyam, akkor a telefonokat se tudtam közben felvenni. Lent veszekedtünk, belerúgtam a táblába, azon egy kár keletkezett, beszakadt egy kicsit, feljelentett. Kijött a rendőrség, ennyire jó ez az egész. Kijött a rendőrség, azt megkérték az adataimat, meg hogy beismerem-e, hogy én voltam. Hát én voltam, látta az egész lakóközösség igazából, mit titkoljak rajta. Rugólábbal mindenkit lerúgtam, na mindjárt a kezemet is elvágom. És utána nem tudtam, hogy mi legyen, gondolkodtam,
hogy most megyek tárgyalásra, jó lesz ez nekem? Úgy is elveszítem. Nem? Persze, hogy elveszítem, mert felrúgtam a tábláját, igaz, ő meg pirosba parkolt. Nem tilosba parkolt, csak tilosba tette a tábláját, oda nem szabadott volna tennie. Tehát itt nekem lett volna előnyöm az egész tárgyalásba, hogy kisajátította magának a helyét, de aztán úgy voltam vele, hagyjuk a picsába. Elnézést kértem, írtam neki egy szép levelet, megbántam, amit okoztam kárt, és hogy ki akarom fizetni az okozott kárt. Szóval, já! Ez volt a velociraptoros hányás, mondjuk azt. Jaj, ez még utálom. Nagyon szeretem a téli szalámit, csak az az egy baj van vele, hogy amikor ugye vágja az ember, akkor ilyen zsíros, és akkor úgy marad a keze, forró ízeket lehet csak ledősölni, pedig ugye köztudott, hogy mi minden olyan dolgot nagyon szeretünk, ami olyan jó, zsíros, csöpögős, csak úgy csúrog lefelé. Ja. Na. Ez itt a szendvics. Remélem látható minden. Így. Nem tudom, valami zűcség is kéne bele. Már ha lesz. Á, van itt ilyen kis paprika. Vannak ott hát ilyen kis lisztkukacok. Hát nem tudom. Nagyon nem vagyok én ilyen zöldségevő. Amúgy. Mondjuk ezt a nagy szelet paprikát, ezt szerintem elosztom erre a kettőre. És akkor megvan a vacsora. Közben megiszom a sörömet is. Azt így la. Jaj, várjál már, hova néz ez a kamera? Nem jó. Így. Nagyon még meg kell szokni ennek a látószögét, honnan, hová lát, ilyesmi. Teljesen, hát nem teljesen, de azért másabb, mint a LG G4-es előző telefonom. Amit ugye most árulok, tehát ez itt a reklámnak a helye. Hát, én szeretnék érte 18 ezeret kapni, azért én annyira nem gyötörtem szét. Tehát eredeti bőrhátlapja van, az sajon kopott. A töltő az nincs meg, azt nem tudom hova tűnt. Az nincsen meg, de a doboza megvan, egy másik hátlap is még megvan, és szerintem tök jó állapotban van. Mindenki le akarja alkulni a 15-12 ezerre, hát hogyha 15 ezeret adnak ért, akkor lehet inkább meghagyom magamnak, azt mint ilyen másodlagos kamera, majd jó lesz egyszer valamire, nem tudom. Holnapi nap folyamán akkor lehet, hogy lesz videó erről a kókusztekercs, ő igazából csak egyszer csináltam, de akkor jó lett. Mindent megvettem, kivéve a vajat. Vaj kell bele, mert az így összetartja ugye magát ezt a kókusz reszelékes tölteléket, amiben ugye bele van csavarva. Kakaó van, cukor van, még rum is van, mindjárt ezt is megkóstoljuk, így van, aztán meg lesz minden. És akkor visszatérve erre a témára, hát úgy tűnik, hogy nem lesz semmi, tehát megírtam neki ezt a szép levelet, hogy én elnézést kérem, a kárt kifizetem, így is lett. Visszakeresett engem, aztán 5000 forintba megállapodtunk, annyi volt állítólag a javítás költsége. És abban maradtunk, hogy én meg nem állok feltétlenül oda a helyére, ami persze nem az ő helye, és ennyivel lezárult, visszamondta a feljelentést. Pedig már nagyon ott voltam,
hogy már nem sokára, nem ide fogok hazajönni, hanem a Váci börtönbe, arra felé. Mert eléggé súlyos következményei vannak az ilyen, hogy hívják ezt? Hát amikor ugye rongálás, nem rongálás, hanem ez a, nem jut eszembe most ennek a neve, hogy mi. De mindegy, azért lehet akár még fogházat is kapni. De 5000-ből megúsztuk, békesség van, nyugodtság van. Én iszom a sörömet, gyerekek. További mondani valamit, ha lesznek, akkor azt a holnapi konyha videóba fogom elmondani. Na. Addig meg iszom tovább a piáimat, mert most hétvégén egyedül vagyok. Na. És kockulok. Na, sziasztok!